Sziasztok, én Alexem vagyok, és ez itt most nem a Legendary. Legendary ez itt? Ha. Nem a Mester hanem a Legendary. És itt más a skinem, mivel Dragon Ball. Igen, itt is Alexem neki. Na, egy kicsit. És most egy kicsit rage game-ezünk. Pillanat. Csak mindjárt akkor. Sajnálom, hogy nem volt idők elmenni. A cirkuszban nincs semmi probléma. És kösz, ez sosem felejtődöm. Nagyon Azt kell mondjam, az utóbbi pár nap nagyon laza volt. Nagyon relaxánsan érzem magam. Relaxáltan. Bár én úgy gondolom, hogy nem okés ez a baráti viszony Salvadorral. Ahogy Raimundo mondaná, teljesen meglátom Salvador dumáját. Srácok, szám meghallhatja. Ráadásul túl sokat aggódtok az új barátunkig. No. Salvador nem az új barátunk, hanem ő egy új gonosztevő. Azt javaslom, hogy maradjunk éberek. Rage game-ezünk. Holnap már le is adjuk szállt a börtönbe. Azt hiszem, ez egy 8,5-ös fújjelzés. Ez a Dalopezáró Shengon Wu, egy 50 kaliberes hú, ami kellemetlen támadásra képes. Nem hiszem, hogy használni fogom azt a fut. Raimundo, a te feladatod lesz, hogy teljes koncentrációval figyelj Salvadorra, ahogy a csirke figyeli a rókát. Ne aggódj, vigyázni fogok szálra. A legjobb lesz, ha egyedül megyek. Maradjatok Raimundóval! A tigris ösztönöm elkezdett jelezni. És akkor PvP-zünk. Rögis PvP-zek én? Találtam egy jó kis szerver. Minek PvP-zek, ha ott van ez a szerver, amit imádok. Ott a Dalopezáró Shengon Wu. A kit PvP. Ez kb. 2 másodperc lesz. Csíszják! Télapó. Elég a bajcsöveiből! Torpedógép! Beast! Hát... Bocs, de a kamera miatt, mert merülőben van, ennyi lett volna ez a videó. Én Alexel voltam. Sziasztok!